Belőlem nem lesz ki. Vajon. Nézd a station. Mi? Nézd a háttere. Jaru. Mi az? Ezt szeretném mérni a fejlet, hogy mekkora koronát tegyek neked. Oké. Jó van, ő hülye fejet is megszömmel. Nem vagy! Csak tartsad. Ez a fej! Ez ilyen képet kellene. Ő kevésbé fog látszani. Tudod, hogy akkor sem megyünk. És így fején tart, hogy jön az erő. Komolyan sokat próbálás. Beled a bűz van. Én olyan, mint amikor kérdésről mondja velem az erő, mondja velem, hogy nem lesz. Bazd meg. Nem is elcsinál. Ez hogy indul? Ez az indítókép. Tényleg végigülene. Nehogy már, hogy végig Nem vagy. a puki. Belőlük kézzel. Jó. Szemét. És mindezt felrakom még ma. De idióta fejed vagy. Hogy ez felkerül az oldalra és jutábra. Csak nem az helyekért. Jó, ezt tényleg nem mentek belőle. Lehet képeket lementeni. Erre a kamerádat, azt is igen. Ez is már nem jó. Ez tetszik ez a kép. Ó, ez milyen széles. Kiadod ki mit? Nagyon fáj. Ez úgy az, amit nyomogattam. Az ividel van fönn. Nincs mit. És kinek találtad meg? Pont felvettem, mikor kinyújtatod a nyelved. Á, ez nem játszik, ez mindig észreveszed. Ja, nem tudtam, nem is De ide, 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 ide,